Sziasztok! Ebben a videóban itt van velem grillsütő itt van velem, és játszani fogunk, és Fortnite van, és hát az a helyzet, hogy az jutott eszünkbe, hogy W-zni fogunk az egész mindenkire, az egész lobbira. Szóval ezt meg fogjuk nyerni, az előbb már nagyon sokat nyertünk. Szóval, ja. És hát most megyek. W. Jó, Lego Pampomon meg egy Mythic Staron. Nekem is Mythic Scar dobott. Na szóval, hát gyerekek, ahogy látjátok, jó a loot. És hát... Ja, nézd meg, hogy hány kránia van, András, mondasz. Nézzétek, gyerekek, mennyi koronája van. 47 koronája van. Gyere Grillsütőnek. fel a dombra, gyere fel. Jó, megyek. Várjál, csak shotgun kell. Na, megyek. Úgy fognak hallani a nézők engem? Igen, hallanak most. Dead? Szóval látjátok a W. Love Dead. Dead. 55 white, dead. Egy exotikot elhagytam. Dead. Szép. GG. Ahogy látjátok, nagyon nagy W van, de... Ez kell nekem. Jó. Szóval ne vedd fel, Léci. Itt van egy gyerek. Dead. Dead. Gyere. Nagyon nagy W. 38. Menekül, menjünk utána. ...38. Itt van, dead. Itt van itt vagyok rajta. Van HP-n. Egy HP-s. Dead. Hú, 11 HP-m van. 11 HP-m van. Mythic. Oké. Nagyon gyorsan Ott van egy látod? medkit, várja medkit. Van egy 2 mythicem. Figyelek rád. Elrakok még egyet. Jó. Kösz, várja. Kösz. De be gyorsan. Beiszom, azt mehet a Erre W. fog jönni. Erre fog jönni valaki. Ahogy látjátok, Gyere erre, itt vannak. majdnem meghaltam. De viszont grillsütő segített nekem. Itt nincsenek bent. Nincsenek. Ezt előre megmondom neked. Itt van. Megölhetem? Aha. Mondjuk neked már elég sok killed van. Wow, nem kaptam. Elfogyott neki. 3-an élünk, az az utolsó gyerek, öld meg. A Nitro Dummos medál itt van, de... Hoppá, látjátok, hogy... Ha megint megnyertük, FNCS. Ahogy látjátok, végigmentünk a lobbin. Nézd. 48 kránia van, mondasz. Azt hallották, szerintem te is mondhatod. 48 kránom van, és ti is szeretnétek játszani ilyen játékot, és ennyit szeretnétek adni, akkor csak iratkozzatok fel, és lájkoljatok, és ha meg lesz 1000 like, akkor csinálunk még egy videót. Igen. Szóval 1000 like meg lesz, csinálunk még egy videót. És friendeljetek be Fortnite-ba. És annyit szeretnénk kérni, hogy látjátok, bicilajározunk, és nem szeretném, hogy a less stream sniper-nátok, csak ennyit kérek.
Szóval, meg ha le is stream snipe-oltok, megölünk titeket. És nem szeretnénk, szóval, ja. Menjen még egy. Videózom tovább, oké? Okay? Grill sütő. Szerintem ez a legjobb hely a játékban, Bizroyában, srácok, és Srácok. ez a legjobb hely, és mindenki ide, Ja. nem mindenki ugorjon ide, mert Nem szeretnénk, hogy stream snipe-oljatok. Már akkor egyből bannolni fogunk titeket, vagy Nem bannolni, hanem megölni titek. ja. A Fortnite-ban úgy értjük, nem úgy. A Fortnite-ban igen. De amúgy igazi életben is, Tehát hogy látjátok, megy a W. Itt csilldelek nyugisan. Ott megharcolnak túlvilágon át. Látjátok, én csillek, itt dobálok bokrot. dead, 3 dead. Minigán. Bocsássuk meg, srácok, de én Mythic Minigun kaptam, és most ezt kell, hogy használjam. Én is Mythic minigán kaptam. Dead. Lőnek? Engem Ha lőnek. akarsz, hogy jöjjel? Lőnek engem. Nem baj, le W-zom.